Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Imádkozzunk! Mindenható Istenünk, mennyei Atyám, aki szeretettel gondoskodol egyházadról, és megígérted, hogy meghallgatod szíveink imádságát, és hűséges lelki pásztorokat küldesz gyülekezeteinkbe, kérünk téged, készíts fel szolgálatodra ennek a gyülekezetnek a meghívott lelki pásztorát is. Add ígéret szívébe és ajkára, hogy igazán hirdesse közöttünk ígéret, a te szent beszéded nincsen, tanítson, térítsen, igazoljon és erősítsen minket, és azt cselekedjük, ami neked tetszésedre van, nekünk pedig üdvösséges az Úr Jézus Krisztus által. Amen. Keresztény gyülekezet, testvéreim az Úrban, egybe gyülekeztünk Isten szent házába, hogy Isten igéjével és imádsággal beiktassuk hivatalába Túri Krisztina testvérünket, akit az Alberti gyülekezet 3 évre lelkészségül meghívott. Hallgassátok meg azt az igét, amelyet erre az ünnepi alkalomra választottunk, és amelyet megírva találunk Pál apostolnak az efezusi gyülekezethez írott levelében, a 2. rész 19. verséből a következő. Nem vagytok többé idegenek és jövevények, hanem polgártársai a szenteknek és házavéve Istennek. Mert ráépültetek az apostolok és a próféták alapjára, a sarokkő pedig maga a Krisztus Jézus, akiben az egész épület egybeilleszkedik, és szent templommá növekszik az Úrban, és akiben ti is együtt épültök az Isten hajlékává, a lélek által. Amen. Ünneplő keresztény gyülekezet, kedves Krisztina, úgy vezettem be ezt az igét, hogy ahogyan erre az ünnepi alkalomra választottuk. Igazából a többes szám helyett téged kellett volna csak megnevezni, hiszen a kézbe is kapott meghívó egyik igéje ez. A másikról majd te fogsz hamarosan igét hirdetni. Úgy gondoltam, hogy ha annyira közel van a szívedhez, gondolataidhoz ez az ige, akkor úgy illő, hogy erről beszéljek. Hiszen téged szeretnének elsősorban megszólítani, de ugyanilyen szeretettel és bizalommal az Alberti evangélikus gyülekezetet, annak minden intézményének képviselőit is. Szeretjük a templomot. Az Alberti gyülekezet különösen is szereti a templomát, hiszen szép kerek évfordulóra készül, és hosszú idők óta természetes, hogy ezt a templomot ki rendben tartja, megbecsüli. Van azonban egy olyan templom, amely minden kőből épített templomnál szebb, ahogyan Péter apostol nevezi az élő kövek háza. Mert nagyszerű a kőből épült templom, a maga ősi hagyományával. De még szebb az a templom, amely most a hívekből áll össze, amelyet a gyülekezet alkot. Szebb ez a Szent Péter székesegyháznál, vagy a Helsinki Szikla templomnál, és még szebb, mint a mi saját kőből épült templomunk. Hiszen ez a lelkek temploma. Pál ebben az igében ezt mondja, ráépültetek az apostolok és a próféták alapjára. Majd így fejezi be ezt az igét, és együtt épültök az Isten hajlékává, a lélek által. Az egyház élete, szeretett testvéreim, nemzedékek láncolatát jelenti, amelynek vége a bibliai korba nyúlik vissza. Éppen ez különbözteti meg az egyházat minden emberi szerveződéstől. A próféták és az apostolok jelentik az Ótestamentum és az Új Testamentum örökségét, és jól tudni, hogy elődeink is ebből éltek.
Kriszti mások építő munkáját folytathatok. Ismerned is szolgálatunk áldásait és terheit, tágasságait és korlátait. Elsősorban azonban nem közvetlen elődeit, vagy még csak nem is munkatársai hagyományának kell, vagy elvárásainak kell megfelelned, nem ahhoz kell igazodnod, hanem a Szentírás mércéjéhez. Ráépültél az apostolok és a próféták alapjára. Így aktualizálok rá egészen személyesen. Ráépültél az apostolok és a próféták alapjára, a sarokkő pedig maga a Krisztus. Igen, apostolokról és prófétákról van szó. Ma reggel az Isten tiszteleten egyházunk talán minden templomában elhangzott már Ámos próféta igéje. Ez a profétikus szolgálat is a tiéd kell, hogy legyen. Egyedek mellett itt erről hallottunk. Jaj, a gondtalanoknak a Sionon, a legkiválóbb nép előkelőinek. Kelyhekből isszák a bort, és finom olajjal került magukat, de József romlásával nem tűnik. Igen, a lelkészi szolgálat, a prófétai szolgálat néha ilyen kemény ítéletmondást is kell, hogy jelentsen. Bizony, kellemetlen helyzeteket is vállalnunk kell. És ugyanebben a prófétai igében Ámosnál az egyik látomás szerint az Úr a meredek falon áll, függő ónnal a kezében. És ezt mondja az ige, függő ónnal vizsgálom meg népemet, Izrael. Miért teszi ezt az Isten, hogy függő ónnal vizsgálja meg népét, Izrael? Hiszen éppen azért, mert az építkezés folyamatában vagyunk benne, a sarokkőhöz igazodva, a próféták és az apostolok alapjára épülve kell nekünk is folytatnunk ezt az építési folyamatot. És ott van az Úristen, akiről a próféta beszél, hogy ő függő ónnal méri a mi munkánkat, hogy nem térünk el attól a zsinór mértéktől, amelyet ő a szívünkre helyez. Hogy nem a magunk pillanatnyi hangulatának engedünk el, amikor itt vagy ott szeretnénk építeni, talán eltérve attól a tervrajztól, amit ő a Szentírásban rögzített a mi számunkra. A próféták és az apostolokra kell építenünk, és a sarokkőhöz kell igazodnunk, mert maga a Krisztus a sarokkő. És mindez megmutatja szolgálatunk értelmét és célját. A sarokkő az alap részét képezi, sőt annak legfontosabb eleme. Az épület stabilitása és biztonsága szempontjából döntő jelentőségű. Pál apostol Isten templomáról beszél, amelynek sarokköve Jézus Krisztus. Hitünk központja, ami Urunk és megváltunk. Ő hív minket a vele való közösségre, és küld el tanúságtételre. Téged is elhívott és elküld. Ez immár a második meghívás az alberti gyülekezet életében. Először a másodlelkészi meghívás is a bizalom jele volt, és a még nagyobb bizalom jele, ha lehet mondani, hogy parókus lelkészének meghívott. És ezt a hívást Jézus Krisztustól fogad. Mert ő az, aki megbíz téged. Ő az, aki magához hív, és el is küld, hogy hirdesd az igét, látogasd a családokat, menj a gyermekekhez, vállald a vigasztalásnak a szolgálatát. Mert nem azért hívott el, hogy egyszerűen csak csöndben maradj, és vele keresd a közösséget, az is fontos, hogy csöndbe tud lenni, hallgass az igére, és közösségben légy Jézussal, de utána itt megerősödve a vele való közösség által menjél, és hirdesd az igét, és látogasd a híveket, és töltsd be a szolgálatot, amelyre elhívattál. Tudom, hogy Albertiban Jézusnak sok tanítványa él, és kívánom, hogy ez az ünnep is erősítsen meg mindenkit, erősítsen meg a gyülekezetet, a vele, a Jézussal való közösségben. Névadó hitvallásunk, az ágostai hitvallás szerzője, Melanchthon Fülöp, az egyházról úgy beszél, mint amely a szentek közössége, amelyben az igét tisztán hirdetik, és a szentségeket rendben szolgáltatják. Fontos az ige tiszta hirdetése, hogy az is mindig igazodjon a sarokkő Jézus Krisztus szavához, és hogyha ő megméri függő oldal a te beszédedet, hogy nem tér el attól, akkor meg tudj felelni az ő mértékének. Tudjál mindig bölcsen szólni. A szavad legyen igen, igen, és nem, nem. Ne egyszerűen az emberek kedvét keresd, akár csak a népszerűséget keresd,
hanem törekedj arra, hogy Krisztus-szerű legyen a szolgálatod, hogy az ő szavát hirdesd, az ő akaratát teljesítsd. És az igehirdetés mellett az egyház ismérve a szentségek helyes kiszolgáltatása. Kívánom, hogy legyen Albertiban sok keresztelő, legyen sok gyermek, legyen sok megtérő, a Szentlélek és emberek munkája nyomán. De jó, hogy a keresztség mellett a másik szentség, az úrvacsora is erősíthet bennünket. Hadd mondjam el, hogy iktató istentiszteleteken nem mindig tartunk úrvacsorai alkalmat. És amikor arról értesültem, hogy ma úrvacsorai közösségünk lesz, akkor nagyon örültem ennek. Nem tudom, hogy tőled vagy a gyülekezet vezetőitől, más testvérektől jött a szándék, hogy együtt közös megfogalmazásban, akárhogy is, de így van jól. Mert szüksége van az alberti gyülekezetnek az oltár körüli csendességre, a számadásra, a bűnbánatra, a megbocsátásra, az előre tekintésre, olyan távlatokba, amit felkínálni számunkra Krisztus a maga testében és vérében, eukarisztikus távlatokra gondolok. És milyen jó, hogy az úrvacsorát megelőzi a gyónás. Hadd utaljak csak a gyónás első két kérdésére, vallod-e magad bűnösnek, és megbocsátottál-e mindenkinek, aki vétkezett ellened. És hadd kérjem tőled, hadd kérjem a gyülekezet vezetőitől, hadd kérjem minden egyes testvértől, gyülekezeti tagtól, lelkésztől, intézmények dolgozóitól, hogy erre a két kérdésre ki jó szívvel, önvizsgálat után és Krisztusra figyelve igent tudjon mondani. Igen, bűnösnek vallom magam. Én is hibáztam, én is megmondottam. Én is vétettem ember és Istenek előtt. De én is meg tudok bocsátani annak, aki vétkezett ellenem, annak, aki vétkezett mások és az Úristen ellen. Ha így tudunk megállni, önvizsgálattal és az újrakezdés esélyével az oltár körül, akkor lesz áldott a következő 3 esztendő és reménység szerint a még több, amelyet gyülekezetben választói bizalmából majd eltölthetsz. Vallod-e magad bűnösnek, megbocsátottál-e másoknak? Nem csak neked, hanem neked is, és mindannyiunknak. Felelnünk kell erre a 2 kérdésre és a többi 3-ra. Az egyes ember bűne, a közösség bűne is. Így Bornőben, a Márti teológus etikájában egyebek mellett így ír. Az egyház megvallja, hogy igehirdetése nem volt kellően nyílt és meggyőző. Megvallja félénkségét, a nehézségek előtti kihívásokat, veszedelmes engedményeit. Gyakran megtagadta az egyház őrállói és vigasztali feladatát. Néma maradt, amikor kiáltania kellett volna. Nem találta meg az igaz szót megfelelő módon a kellő időben. Igen, az egyes ember bűne az egész egyház bűne. Ezért az egyháznak, a gyülekezetnek, püspöktől kezdve a leggyengébb hitű tagig megálló alázattal Isten színe előtt. Mert ez a közösség az apostolok és a próféták alapjára épül, a sarokkő pedig maga a Krisztus. Az Ótestamentumban Isten ezt mondja, a hátam mögé vetem bűneidet, a tenger fenekére vetem bűneidet. Jézus pedig személyesen példát ad a megbocsátásra, amikor nem csak beszél arról, hogy megbocsátattak a te bűneid, hanem ő maga is megbocsát mindenkinek egészen a keresztig. És gyónás után, szeretett testvéreim, az egyház régi gyakorlata szerint, és sok egyház minden istentiszteleti gyakorlata szerint az egymás mellett ülők a templomban kezet fognak a mellettük ülővel, vagy a környezetükben ülővel, megosztják a békéjelét. Azt gondolom, az alberti gyülekezetben még nem szokás a paxnak, a béke mondásnak ez a formája. Mégis azt fogom kérni, hogy a mai gyülekezeti istentiszteleten, a mai úrvacsorai istentiszteleten majd osszuk meg egymásnak a békének ezt a jelét, hogy közösen tudjunk részesedni Isten békességében, amely minden emberi értelmet megvan.
és te, Krisztina, ezt a békességet munkálhatod, szelíd szolgálatoddal, halk és mégis az evangéliumot erőteljesen hirdető szavaddal, ezt a békességet munkálhatod a gyülekezetben, amely gyülekezet mögötted áll. Most arra kérlek, hogy fordulj meg egy percre. Tekints erre a gyülekezetre. Ők a te nyájad, ők a te testvéreid. És hadd bízzam az alberti gyülekezet szeretetére, imádságos szeretetére Úri Krisztinát, hogy emlékezzen majd mindig erre a mostani pillanatra, amikor találkozott a két tekintet, a tied és az övé, amikor találkozott két szív, a tied és az övé, és ebből az ünnepi találkozásból hétköznapi csodák is fakadjanak. A békesség, megbékélés, a béketeremtés szolgálata. Mert valóban Krisztus, aki a sarokkő, ezt tette le alapként, és mi erre az alapra építünk. Adja Isten, hogy így épüljön majd az alberti gyülekezet, Isten akarata szerint az ő jó tetszésére, sokak üdvösségére. Ámen. Imádkozzunk. Köszönjük neked, mennyei Atyánk, hogy elhívtad Krisztinát, hogy a szolgálatot teljes felelősséggel, tőled nyert bölcsességgel végezze a gyülekezetben. Adj neki szükséges munkatársakat, igazán imádkozó hátteret, hogy minden szava és minden cselekedete országod építését szolgálja. Add a gyülekezetnek is az újrakezdés örömét, a békesség lelkületének terjedését, és azt az örömöt, hogy a te közösségedben maradhatunk, nem csak ünnepekkor, hanem hétköznapjaink során. Ámen.
Hallgassátok meg Isten igéjét a lelkipásztori szolgálatról. Jézus bejárta a városokat és a falvakat, hirdette Isten országa evangéliumát, és gyógyított minden betegséget és minden erőtlenséget. Amikor pedig látta a sokaságot, megszánta őket, mert elgyötörtek és elesettek voltak, mint a juhok pásztor nélkül. Akkor ezt mondta tanítványainak: az aratni való sok, de a munkás kevés. Kérjétek azért az aratás urát, hogy küldjön munkásokat az ő aratásába. Pál apostol pedig ezt mondja: kérlek az Isten és a Krisztus Jézus színe előtt, aki ítélni fog élőket és holtakat az ő eljövetelekor és az ő országában, hirdesd az igét, állj elő vele alkalmas és alkalmatlan időben, incs, fej, bíztas, teljes türelemmel és tanítással. Légy józan mindenben, vállald a szenvedést, végezd az evangélista munkáját, végezd el szolgálatodat teljesen. Testvéreim az Úrban, hallottátok Isten igéjét az egyházi szolgálatról. Ezek után kérlek titeket, az alberti gyülekezet előjáróit, adjátok át nekem a gyülekezet nevében a lelkészi meghívó levelet, annak bizonyságaként, hogy készek vagytok Túri Krisztina testvérünket elfogadni a gyülekezet lelkészéül. Testvérem az Úrban, Túri Krisztina, az élő Isten és a keresztény gyülekezet színe előtt kérdeznek, elhatároztad-e, hogy vállalod az alberti gyülekezetben a lelkészi szolgálatot, és hogy azt az Úr Jézus Krisztus követeként és a reád bízottak pásztoraként teljes hűséggel és igaz szeretettel végzed, elhatároztad-e? Elhatároztam. Ennek bizonságául add jobb kezed, és vedd át az alberti gyülekezet lelkészi meghívó levelét. Keresztény gyülekezet, hívjuk segítségül Isten szent lelkét, hogy ő maga tegye alkalmassá testvérünket a szent szolgálatra. Énekeljük el a Jöjjön Szentlélek Úristen kezdetű éneket. Mondjuk el együtt az Úrtól tanult imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi tegeinket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, és szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen.
Úr Jézus Krisztus, te rendelsz apostolokat és prófétákat, pásztorokat és tanítókat a Szent Egyházad építésére, és te készítetted őket szolgálatra szent lelked sokféle ajándékával. Irgalmadban bízva kérünk, szánd meg népedet, és hívd el Túri Krisztina testvérünket egyházad építésére. Áraszt ki rá szent lelkedet, hogy lelkészi szolgálatában téged kövessen, mindenkor igazat szóljon szeretetben, és valamennyi szolgáddal együtt arra törekedjék, hogy a te néped eljusson a hit egységére te benned, aki az Atyával és a Szentlélekkel élsz és uralkodol örökkön örökké. Ámen. Az Úr Jézus Krisztus, aki elhívott téged a pásztori szolgálatra, maradjon veled végig. Én pedig az alberti evangélikus gyülekezet meghívása, valamint kijelentett elhatározásod és kézadásod alapján beiktatlak az alberti evangélikus gyülekezet lelkészi hivatalába az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Gondjaidra bízom az alberti gyülekezetet, hogy pásztorold az Úr Jézus Krisztus népét, ne kényszeredettel, hanem örömes, ne haszonlesésből, hanem odaadóan. Ne uralkodjál a rád bízottakon, hanem légy a gyülekezet példaképe, és amikor megjelenik a főpásztor, elnyered az örök élet koronáját. Az alberti gyülekezetnek pedig gondjaiba és szeretetébe ajánlom Túri Krisztina lelkésznőt, a mi testvérünket az Úrban. Tiszteljétek és becsüljétek őt az egyház urától rendelt előjárótokként. Hallgassatok szavára az Úrért, és a békesség Istene megőriz titeket felhetetlenül az Úr Jézus Krisztus eljövetelére. Most pedig apostoli szokás szerint testvéri csókkal köszöntelek téged, szolgatársamat és testvéremet az Úrban. Az Úr áldjon meg téged, hogy áldás lehess sokak üdvösségére. Amen. Nem vagy többé idegen vagy jövevény, hanem polgártársa vagy a szenteknek, hiszen ráépültél az apostolok és a próféták alapjára, a sarokkő pedig maga a Krisztus. Jézus mondja, nem ti választottatok ki engem, hanem én választottalak ki, és én rendeltelek titeket arra, hogy elmenjetek és gyümölcsöt tereljetek, és megmaradjon a ti gyümölcsötök. Ezt mondja az Úr, kedves vagy a szemeim előtt, becses vagy nékem, és szeretem. Gyönyörködjél az Úrban, és megadja szíved kéréseit. Más fundamentumot senki sem vehet azon kívül, amely vettetek, a Jézus Krisztus. Ámen. Nem erővel, sem hatalommal, hanem az én lelkemmel. Ezt mondja előtt. Egymás terhét hordozzátok, és így töltsétek a Krisztus közéjét. Ezt mondja az Úr, nem témás, én veled vagyok. Ne függedj meg, én vagyok Istened. Megerősítlek, sőt megsegítlek, és igazságom erejével támogatlak. Isteni szeretettel. Legyen gondod magadra és a tanításra, maradj meg ezek mellett, mert ha így cselekszel, megmented magadat és hallgatóidat.
Ha mindazt megtettétek, amit parancsoltak nektek, mondjátok, haszontalan szolgák vagyunk, csak azt tettük, amivel tartoztunk. Tartsd meg, amit van, hogy senki el ne vegye koronádat. Ámen. Nem azért szeretett meg, és nem azért választott ki benneteket az Úr, mintha valamennyi nép között a legnagyobbak volnátok, hiszen a legkisebbek vagytok, hanem azért, mert szeret benneteket az Úr. Ne félj, mert megváltottalak, enyém vagy, ezt mondja az Úr. Uram, adj azért a te szolgádnak engedelmes szívet, hogy tudja kormányozni népedet, különbséget téve a jó és a rossz között. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala. Sinua kantavat iankaikkaiset käsivarret. Az Úristen nem hagy cserben, amíg el nem végzed az Úr háza szolgálatához szükséges valamennyi munkádat. Boldog ember az, aki az Úrba veti bizodalmát. Így szól az Úr, nem mondd, hogy fiatal vagy, hanem menj, ahova csak küldelek, és hirdesd, amit csak parancsolok. Ezt mondja az Úr, a te Istened. Engem keres, és én. Erősítsd meg, Istenünk, amit cselekedtél értünk, és hagyd el népedet kezeid alkotását. Erősítsd meg, Jézusunk, amit cselekedtél értünk, és azok, akiket megváltottál, véred árán. Erősítsd meg, Szentlélek Isten, amit cselekedtél értünk, és egyesítsd híveidet békességben. Dicsőség az Atyának és a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Amen.
Reményik Sándor, tündérfok. Életednek van egy titkos csúcsa, mely rejtőrzi boldogságot. Egy sziklafok, ahonnan az élet töretlen teljességét látod, hol imádkoznál hosszan, térden állva, mert onnan végtelen a panoráma. Életednek van egy titkos csúcsa, körös körül őserdő, ősbodót, keresztül kasul vágtató csapások. A sok hamistól nem látni a jót. Isten előre ment, a csúcson várta. Csak az a kérdés, hogy oda talál-e. Életednek van egy titkos csúcsa, hová amiből kihúzkam feje, s a szépség minden gazdagságnak fénye, megáldja két csodálkozó szemed, hol tiszta vagy, mint kristálymatakok, s megnyitott szíved, mint egy ablakot. Életednek van egy titkos csúcsa, vezetnek hozzá szent véletlenek. Jaj, hogy leszállni kell. Jaj, hogy nem adhatsz a pillanatnak örök életet. S botlasz újra sok rögös úton. De mindegy. Egyszer fönn voltál a csúcson. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, ami atyától, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassuk meg ennek a mai igéhirdetésnek az alapigét, amit ezt megírva találjuk Péter első levelében, az 5. fejezet 7. versében következőképpen. Minden gondotokat őre vessétek, mert neki gondja van rájuk. Amen. Ünnepő gyülekezet, szeretett testvéreim és barátaim a Jézus Krisztusban. Amikor többeknek átadtam a meghívómat, és elolvasták rajta a legelső igét, volt, aki azt kérdezte, hogy valóban a gondokról akarok-e beszélni ma egy ünnepi alkalmon, hogy nem ünneplontás-e. Kétségtelenül lehetne gondokról beszélni. De ebben az igében, ami előttünk van, és ami igazán a mai napnak, ennek a hétnek az igéje, kétszer szerepelnek a gondok, és ez nekem két irányt jelez. Kétségtelen, hogy elindulhatunk afelé, a gond felé, amit az ember ért alatta. Elindulhatnánk a gondjai, bajai sorolásának az irányába, és igen sokáig töltenék itt az időt arccal a gondok felé. Lehúzó erők hatnának ránk közben, de mi nem azért vagyunk ma itt, hogy teret adjunk a lehúzó erőknek, hogy beszennyezzünk és beszennyeződjünk, hogy sérelmeket erősítsünk fel, és erősebbé tegyük az
elválasztó vonalak kontúrjai. Van egy másik irány. A másik szó, a gondból szállító szó, de mégis egészen más felé vezet, és ez pedig a gondviselés. Minden gondotokat őre áll, hagyjátok, mert neki gondja van rátok. És mi erre szeretnénk ma elindulni, a gondviselés felé. Erről szólt ez a bizonyos vers, amit az imént hallgathattunk meg. Arról, hogy hová jut az ember, hogyha nem a gondok felé, hanem a gondviselés felé indul el. Hiszen ez nem egy hely, hanem egy állapot. Arccal a gondviselő felé. És mi oda vagyunk úton, és ami csodálatos ezen az úton az az, hogy volt már néhány olyan pillanatunk, amikor valóban felérhettünk arra a sziklafokra, amikor körülnézhettünk ott, amikor erőt kaphatunk ott. És akár csak amikor ezek között a falak között ma szétnézünk, és az emlékeink között keresünk, akkor bizony sokan elmondhatjuk azt, hogy sokunknak éppen ezen a helyen az élete különleges magaslatokra ért, nem azért, mert ő cselekedett valami különlegesen nagyot, nem azért, mert az Úristen cselekedett valami különlegesen nagyot, és ott találkozásunk volt. A gondok között az ember beszennyeződik, ütközik és szenved. De a gondviselés idején, a gondviselés átélése közben az ember megtisztul és megerősödik. Amikor képet kerestünk szintén erre a bizonyos meghívóra, akkor a számítógépemen találtam meg a pünkösdi oltároknak a képét. Csodálatos, ahogyan ez az oltár terítő, olyan asszonyok, akiknek a nevét sem tudjuk már, Isten dicsőségére elkészítették. És akkor, amikor vége lett a pünkösdi ünnepnek, akkor lefotóztuk ezt a gyönyörű oltárterítőt, éppen a magaslaton, a szószéken, és hogy miért is került ez a szószék a meghívóra, nem azért, mert a lelkész a szószéken van, ott már van valaki azon a képen, valakit már lehet látni azon a szószéken Jézus van. És tulajdonképpen azt hiszem, hogy az életünknek a magaslatába akkor tud válni egy templom, egy szószék, egy találkozás, az igeolvasás pillanata, vagy akár az úrvacsorának a csodálatos percei, amikor ezzel a Krisztussal találkozunk. Az az állapot, az igazán az életünknek a magaslatát jelenti. Igen, ott a magaslaton, a sziklán állva, abban az életállapotban, amikor Istennel találkozunk. És mi történik ott? Meglátjuk az útközben történt változásokat. Először önmagunkon, azután a másikon, akivel szintén találkozunk. Hogy mennyi fölösleges teher van rajtunk, amit nem is biztos, hogy Isten adott, bár gyakran ráfogjuk ezeket. Amit nem kellene nekünk magunkkal vinni. Meglátjuk a másikra és a ránk tapadt sarat, és már nem kérdezgetjük, hogy ki volt az első, hanem megtisztulni vágyunk. Letenni azt, amit kell, letenni azt, ami húzza a vállunk. Aztán onnan a sziklaorom tetejéről megnézni azt, hogy mi is van mögöttünk, a megtett utat és az utitársakat. Mert ott az orom tetején, azon a sziklán állva rájuk is másfajta fény vetül.
a létállapot Isten színe előtt, a kősziklán állva, a kőszikla szilárdságán stabilan állva megtisztulunk, megerősödünk, és így tudunk visszanézni. Azt véve magunkkal, ami érték, és ott hagyva azt, amit le kell tenni. Kérdés itt hangzott el az imént arról, hogy mi az, amit elhatároztam. Nos, amit igazán elhatároztam, az az, hogy azon a sziklán megállva szeretném letenni azt, amit le kell tenni, és ott hagyni örökre. És csak azt magammal vinni, amit magammal kell vigyek onnan. És hiszem, hogy akkor, amikor egy úrvacsorai közösségben tudunk itt együtt lenni, mi mindannyian, akkor talán osztozhatunk ebben az elhatározásban. Hogy megtegyük mindazt, ami nem kell, hogy húzza a vállunk. Hogy engedjük, hogy Jézus lemossa rólunk azt, aminek le kell kerülnie, és azzal elhatározással induljunk innen tovább, hogy csak azt akarjuk magunkkal vinni, amit ő rak a vállunkra, csak azzal akarunk tovább menni, ami ezen az úton tovább segít. Elhatároztam. Ti is elhatároztátok. Megerősödünk nem csak a megállásban és a körülnézésben, hanem hiszem, hogy megerősödünk akkor, amikor meglátjuk azt, hogy Isten népe előtt micsoda távlat van. Az örök élet távlata. Földi utakon járunk az örök élet irányába, sok találkozással, sok lehetőséggel, hogy levegyük egymás vállára a terhet, hogy vigasztaljuk és erősítsünk, hogy megmutassuk azt a világnak, hogy igenis Krisztus népe tud együtt indulni, egy irányba nézni, és nem a másik bűnét vizsgálgatni, és nem a másik hibáját nagyítóval nagyítani, hanem Isten népe meg tud állni azon a szikla ormon, és tudja jól, hogy az ereje, a stabilitása, minden, ami az életét jelenti, az azon múlik, hogy mennyire ismeri azt a megváltót, aki az ő életének a közepe. És akkor megnyílik előttünk a tábla, és tudunk elengedni, és tudunk megbocsátani, és tudunk valami olyat mutatni ebben a világban, ami annyira hiányzik belőle. És tudunk igen elköteleződni. Egy regényt olvastuk mostanában, Mitch Albom könyvét, csak egy kis hit kellett, a címe ennek a könyvnek. Úgy kezdődik maga a történet, hogy a gyermekkori hitoktató különleges kéréssel, kérdéssel fordul az egyik tanítványához. Azt mondja neki, hogy szeretné, hogyha a temetésén majd ő lenne az, aki elbúcsúztatja. És a fiatalember egészen meglepődik ezen, mert ő elveszítette már a kapcsolatot, nem csak a hitoktatójával, de igazán azzal is, akivel a hitet köthetné össze, mindenható Istennel is. Ezért aztán azt kéri ettől a rabbitól, hogy hadd látogassa meg őt néha, hogy legalább beszélgessenek. És aztán egy másik különleges történet részességé is válik, amikor egy baptista lelkipásztorral találkozik, aki bűnözőként élt, és aztán ott a sziklacsúcson találkozva Isten hatalmas szeretetével egészen más irányokat vett az ő életem, és lelkészté lett. Két egészen különleges életút, és ahogyan találkozik ezekkel az emberekkel, úgy erősödik meg az ő hite, úgy válik, hogy maga is hitvallóvá és alkalmassá a feladatra a hitben úton. Az egyik beszélgetésünkből idéznék most egy részletet, éppen arról az elkötelezettségről,
azt írja, mert az elkötelezettség szó manapság elvesztette az értékét. Én elég öreg vagyok, hogy emlékezzem még arra, amikor ez a kifejezés valami pozitív dolgot jelentett. És elkötelezett ember olyas valaki volt, akit csodálni lehetett. A hűségért, az áldozatosságáért. Ma az elkötelezettség olyasmi, amit kerülni igyekszünk. Eszünkben sincs lekötni magunkat. Ellesleg ugyan járunk a hittel is. Nem akarunk beleragadni az örökös templomba járásba, részt venni minden szertartáson, betartani az Isten szabályt. Nem akarjuk elkötelezni magunkat Istennek. Persze hozzáfordulunk, a szükségünk van rá, hanem meg rendben minden. De valódi elkötelezettség, ahhoz álló képességre volna szükség. És ha elkötelezzük magunkat, kérdez vissza a fiatal ember, a választ ennyi, a választás joga tiéd. De később alig, ha nem hiányozni fog, amit a másik oldalon megtalálnál. Mi van a másik oldalon? Egy olyan boldogság, amelyet egyedül, elköteleződés nélkül nem találsz meg. Eddig az idézet. Minden gondotokat őre áll vessétek neki, mondja van rátok. Igen, el lehet indulni két irányba, a gondok és a gondviselők felé, de a dolog bizony elköteleződést igényel. Olyan egyszerű, talán válaszokat találni, és azt mondani, nyilván az ember a boldogság irányába indul el. A hétköznapi életben mégis ez a választás olyan nehéz. Ma arra biztat bennünket Isten igéje, amikor reménységem és imádságaim szerint együtt állunk meg azon a sziklacsúcson, együtt nézzük vissza, együtt adunk hálát, és együtt kérjük őt, hogy hadd maradjon ott, aminek maradni kell, és hadd jöjjön velünk az, ami a miénk. Nos, hadd tudjunk mi elköteleződni, úgy ahogyan az a Krisztus, aki eljött értünk ebbe a világba, elkötelezte magát végtelen szeretettel, az ő irgalmasságában tartva a mi életünket. Bárcsak ez a mai napunk is tudna egy ilyen sziklára állás lenni, ahol a gond helyett elindulnánk a gondviselő Isten felé. Imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, köszönjük neked, hogy alattá lettél a mi számunkra. Köszönjük neked azt, hogy lehet megerősödni, hogy lehet letenni olyat, ami visszahúz, és lehet erőt kapni a te közeledben. Köszönjük neked a te templomod, köszönjük neked a te gyülekezeteidet, köszönjük neked valóban azt a szeretetet, ami bennünket hordoz és összetart az élet minden napján. Hálát adunk neked ezért a mai napért is. Könyörülj rajtunk, és hadd lehessen mindannyiunk életén a te áldásod. Amen.